Táncos István vagyok, 1972-ben születtem, van két gyermekem, egy fiam és egy lányom, párom és én, így élünk együtt. Koraszülöttként jöttem a világra, 7 hónapra születtem, inkubátorba kerültem, és több fényt és oxigént kaptam a kelleténél, és ennek következtében ugye elégtek a szemidegszálaim, és így megvakultam. Ez abban a korban ez elég rendszeres volt, tehát a vakok iskolájának a 90%-át ilyen gyerekek tettük ki. Amikor ide bekerültem a vakok általános iskolájába, elég kisgyerek voltam, 4 éves, tehát azért elég nehéz ezt így 4 évesen feldolgozni, hogy az ember bekerül egy kollégiumba, a családjától jó messze. Mi vidéken laktunk, tulajdonképpen életem nagy részét itt töltöttem. Így összességében én szerettem itt élni, mert megtanított tényleg önálló életre ez az iskola. Nagyon jó tanáraim voltak ilyen szempontból. Ugyan a családunktól messze voltunk, és elég hamar megtanultuk azt, hogy nagyjából az ember magára számíthat. A mi időnkben még azért a fogyatékkal élőket eléggé elrejtették a társadalom elől. A manapság viszont úgy látom, hogy egyre nyitottabb a társadalom szerencsére, ami nagyon jó. Tehát az emberek megismerhetnek minket, láthatják azt, hogy mi is ugyanúgy éljük az életünket, mint bárki más. Vannak kudarcaink, vannak sikereink, ugyanúgy, mint bárki másnak. A zene az elég korán jött az életembe, 7 éves koromban nagyjából már tudtam, hogy a zene az engem érdekel. Nagyapám hazahozott egy szájharmonikát, és elkezdett rajta játszogatni. Nagyon tetszett, és aztán kaptam is tőle egy szájharmonikát, és belekerülhettem másodikosként az iskolai zenekarba, úgyhogy együtt játszhattam a nagyfiúkkal. Hát az egy óriási élmény volt nekem már akkor. Így kezdődött, azt gondolom, a zenei pályafutásom. Körülbelül 9 éves lehettem, amikor meghallottam egy jazzt, amiben szaxofon volt. Az nekem annyira tetszett és elvarázsolt, hogy kitaláltam, hogy szaxofonos leszek. Ez nem volt olyan egyszerű. Egyrészt a szaxofon az egy nagyon drága hangszer volt, ilyes jellegű zenei oktatás nem volt, úgyhogy ez nagyon sokáig egy vágyálom maradt. Egy alapítványnak köszönhettem, hogy lehetőségem lett végre a szaxofonozásra, így kerültem be a Postás Zeneiskola jazz tanszakára. 2002-ben készítette el az Ismerős Arcok az első lemezét, és onnantól kezdve tulajdonképpen minden lemezén már én szaxofonoztam az Ismerős Arcoknak. A közönséggel együtt élni az egy nagyon jó dolog. Szerencsére a közönség mindig erősen ad nekem visszajelzést arról, hogy nagyjából ott vannak és mennyien vannak. Nagyon-nagyon szeretem a közönséget. Amikor én ezt 9 évesen elhatároztam, hogy ismert zenész szeretnék lenni, szaxofonozni szeretnék, közönség előtt, stb. Ez egy nehéz út volt, de amikor az ember itt van fenn már a színpadon és együtt él a közönséggel, akkor az mindenképpen feltölt, és mindenképpen egy jó visszajelzést ad arról, hogy érdemes volt ezt az egész utat végig szenvedni, és hát nyilván a közönség szeretete, az szerintem mindennél többet jelent, vagy mindennél többet ér.